Mostani síki túlzó élőhely fragmentálódásáról szeretnék egy előadást vetíteni. A mostani sík a Kisalföldön helyezkedik el, észak-keletről a Szigetköz, délről a Hanság, nyugatról részben a Fertőtó, részben a Pándorfi fennsík határolja. Nevéből is adódott a helyezkedésről is, hogy alapvetően sík vidéki van szó, ami olyan szempontból fontos, hogy túlzokok elsősorban a síkvidéki madarak. Kicsit közelebbről a mostani síkot általában csak a magyarországi oldalra szoktuk érteni, és itt Natura 2000 területet jelöltek ki, ami nem elsősorban botanikai értéket találtuk, hanem madártani szempontból fontos. Elsősorban túlzokvédelmi céllal jelölték ezt a Natura 2000 területet. Itt pár szóban szeretnék a túlzokokról is beszélni. Mint említettem, hogy főleg sík vagy enyhén jelző területeken élnek, kerülik a fás területekkel szabdalt élőhelyeket, de kerülik a hópát, illetve a vízzel tartósabban borított élőhelyeket is. A mostani síkon a magyarországi részen időszakosan 0-tól 150-ig terjedhet az egyetszám, ugyanis szoros kapcsolatban van a mostani sík élőhelye a szomszédos osztályterületekkel. Tavasszal általában 100-140, ősszel 170-181 is fordulhat elő a magyar oldalon, télen kb. 50 egyet tartózkodik mi nálunk. A ismerteink szerint Dunántúlon az egyetlen állandó és populációja itt a mostani síkon. Most a következőkben azt mutatnám be, hogy a mostani sík az mennyire tagolt túlzok élőhely szempontjából. Nem a teljes mostani síkot, hanem csak itt a rózsaszín téglalappa jelölt részt fogjuk látni a jobb áttekinthetőség kedvéért. Hol is vagyunk, tehát Mosonmagyaróvár és Andaló van az átló egyik átló két végén, a másik két végén itt a Pándorfi sík lóg bele, egy picit itt pedig a Hanság a vizsgálati területen. Kiindulási alapnak csak így áttekintésként megyünk egy 1886-os térképet. Nagyon pontosan nem tudjuk felmérni, hogy milyen lehetett akkor a mostani sík, mint élőhely, azért lehet következtetni az utak elhelyezkedéséből, szerkezetéből, hogy egy nagyjából egybefüggően nyílt területről van itt szó. Az egyes utak azt mutatják, hogy nem nagyon kellett itt kerülgetni se hegyeket, se erdős részeket, se vizes részeket, és már akkor a teljes területét szántóföldi művelésben hasznosították a mostani síknak. A zöld területek, még a hansági, vagy itt a osztrák-moldai részeken sem erdők jellemezték, ezek a zöld területek még legelők vagy kaszáló rétek. Fás területek térkép szerint csak ezek a fekete pöttyös részek, és amennyire én ezeket ismerem, ezek gyümölcsösök voltak akkor is. Tehát erdő ebben az időszakban nem nagyon jellemeztettem. Nézzük meg, hogy manapság mi is a helyzet. Réma Alfred kiemeli és axiomaként kezeli szinte minden túlzokról általánosságban szóló írás, hogy kerüli az erdős vidékeket, nem szereti a lakott épületek közelségét, illetve még kiásott kisebb gödör is gyanúsnak. Először ezeket vegyük sorra, hogy hol is vannak a mostani síkon. Ezek az erdős területek. Jól látszik, hogy a hansági erdősítésnek köszönhetően jelentősebb erdős tömbök csak itt találhatók. Mások az uralkodó észak-nyugati szélirányra többé-kevésbé merőleges mezővédő erdősávok jellemzik, amit a
a 20. században telepítettek. Habár alkalmanként túlzók megközelítik az erdőt, főleg nyári hőségben, főleg még a nászruhájukat le nem vedlett kakasokra jellemző a saját megfigyeléseim szerint az, hogy magányos fák vagy akár erdők tövébe is beülnek árnyékot keresve, de azért tényleg jellemző a túlzókra az, hogy kerülik az erdős részeket, és nem csak az, hogy nem megy közvetlen közelükbe, hanem el is kerüli, ezért egy 50 méteres pufferzónát is megjelöltem a térképen. Kerüli a lakott épületeket, a településeket, a mostani síkon így helyezkednek el ezek a lakott részek, vagy ember által beépített részek. Itt is megállapítottam egy 50 méteres pufferzónát. A következő térképeken már nem mutatom külön a táj szerkezeti elemet és külön a pufferzónát, hanem egyben mutatok mindent. Itt a kiásott gödröket a mostani síkon nem vettem minden egyes gödröt számba, inkább csak a nagyobb tavics bányákat jelöltem be, és azoknak is meghatároztam egy 50 méteres pufferzónáját, hogy ezek kiesnek a mostani síkból, mint túlzók élőhelyek. De ugyanilyen axiómaként kezelhetjük a vizes élőhelyeket is, legyen az állóvíz vagy folyóvíz. A Hansági részen néhány árkot is, nagyobb árkot is megjelöltem, 25 méteres pufferzónával. A településekhez vagy erdőkhöz hasonlóan kizárhatjuk a túlzók élőhelyből a szőlő, gyümölcsös vagy erdőtelepítéseket, illetve az üvegházakat, fóliósházakat is. A pufferzónákkal így együtt így néznek a térképen. Az elektromos légvezetékekkel kapcsolatban néhány szót külön ejtenék. Elsősorban nekik a légvezetékekkel történő ütközés miatt tartjuk őket veszélyesnek a túlzókok szempontjából. Spanyolországban ezt tartják a felnőtt röpképes egyedek legfontosabb mortalitási tényezőjének, de valószínűleg nagyon hasonló helyzet sok más európai túlzók élőhelyen, ahol jelentős mennyiségű légkábel van. Sok-sok szakirodalom foglalkozik ezzel, de elsősorban az ütközésekkel. Gondolhatnánk az ütközésekből kiindulva, hogy a túlzókok nem ismerik fel, nem tudják, hogy a vezetékek ott vannak az élőhelyükön, ezért repülnek ki. Próbáltunk egy vizsgálatot ezzel kapcsolatban elvégezni, ami alapján úgy tűnik, hogy ők azért tudják, hogy ott vezeték van, inkább a repülési jellegzetességükből vagy időjárási nehézségek miatt nem látják adott pillanatban a vezetéket, és nem tudnak kitérni előle. Azt vizsgáltuk meg, hogy a kiindulási helytől milyen irányba indultak el. Ezt az irányt a kiindulási pont és a 100 méter megtétele utáni pont összekötő vonala jelenti, mert ténylegesen a felszállási irányt azt befolyásolja a szélirány is, vagy az, hogy milyen irányba állnak épp a Földön. És ezeket az irányokat 200 méterenként csoportokba osztottuk, és ilyen körkörös diagramon ábrázoltuk. A 0 fok a körön az a vezeték iránya, az 180 fok a vezeték ellentétes irány, és kirajzolódik, hogy minél távolabb szállnak fel a vezetéktől, annál inkább egyenletesen oszlik a felszállási irányra, minél közelebb voltak a vezetékhez, annál inkább eltávolodtak az iránytól. Pici fekete irány az eltávolodási irányok eredői. Ezeket a fekete irakat grafikonra helyezzük el, itt a hosszú van, itt pedig a 200 méterenkénti csoportosítás a felszállási iránynak. Jól látható, hogy csökken az eredői hossza ezeknek az eredőknek csökken a hossza távolodva a vezetékektől.
Ha pedig tehát figyelembe kell venni az elektromos vezetékek elhelyezkedését is a mosoni síkon. Spanyolországi kutatás arra vonatkozóan, hogy milyen zavarások érik a túlzókat és arra milyen válaszokat adnak. Kirajzolódik, hogy nagyon fontos sok zavaró tényező az utakhoz kötődik. Ezeket tudjuk valamennyire térképen is ábrázolni, sok olyan, amit térképen nehezen tudunk elemezni. Egy másik spanyolországi kutatás is kiemeli az utakat. Itt az eltérést úgy láthatunk, hogy a túlzókok által elfoglalt helyek eloszlása különböző tájelemekhez képest, távolságuktól, azokat képest távolság, illetve a véletlenszerű eloszlás eltér egymástól, és az utaknál is van ilyen. Tehát ezért az utakat is figyelembe kell venni. Itt a borítástól és a forgalom nagyságától függően különböző pufferzónákat állapítottam meg, autópályák esetén már 150 métert is. Vasútnál is hasonló a helyzet, és manapság egyre terjedő célkerekeknél is, habár sokan próbálják velem elhitetni, hogy nem is félnek a túlzókok a szélkerekektől, de azért közvetlen alattuk még nem látunk túlzókokat, így egy 100 méteres pufferzónát vettünk. Az összeset így megjelenítve ez rajzolódik ki, hogy kicsit jobban lássuk, két színűvel jelöltük ezt a vizsgálati területen. Jól látható, hogy vannak olyan foltok, ahol kicsit kevesebb a piros, és vannak olyan részek, ahol szinte összefüggő piros területek vannak, és az utóbbi évek túlzók előfordulási pontjait láthatjuk ezek közt. Kicsit kirajzolódik, hogy elsősorban olyan helyeken vannak, ahol kevesebb a piros, habár vannak olyan helyek, ahol úgy tűnik, hogy lehetnének, nem tudunk róluk, hogy mégsem tudunk arról, hogy ott lennének. Ez lehet mi hibánk is, de lehet a túlzókok terület használati sajátossága, ami Spanyolországi kutatásban is mutattak, hogy a szürke folt azt jelölni, ami a ismerteink szerint túlzókok számára elfogadható és nagyon jó túlzók élőhely lenne, a fekete pontok pedig a túlzókok előfordulását mutat. Tehát nem minden helyen fordulnak elő, ahol számukra ismerteink szerint megfelelő élőhely van. Ezt azért fontos tudnunk, mert ha mégis ezek a túlzók élőhelyek valamiért megszűnnek, nem biztos, hogy számíthatunk arra, hogy akkor egyszerűen odébb mennek egy másik helyre, még ha lenne egy szabad hely, mert ők nagyon ragaszkodnak a megszokott helyeikhez. Tehát ez volt a kiindulási állapot, ez a jelenlegi, és sajnos van még egy-két dolog, ami tovább veszélyeztetheti a túlzók élőhelyeket és azon keresztül a túlzókokat. Ezek az általán ismert dolgok, amik valaki fejében már kipattantak, hogy miket lehetne még itt megvalósítani. Szélerőmű parkok, van olyan, amik már engedélyezettek is, szélerőművek is. Itt csak vizsgálják a szélerőműparkot, a szélerőművek létesítését, hogy megfelelően autópályák, gyorsvasutak, vagy különböző utak megépítése, kiépítése, kavicsbányateákek, amik nem biztos, hogy megvalósulnak, de az első lépést már megtették afelé, hogy ezek megvalósulnak. És hát nagyon jó lenne, hogyha a túlzókoknak nem ilyen helyen kellene életüket lefolytatniuk. Így szeretnénk megőrizni a már így is tagolt mosoni síknak a síkot, legalább ilyen formában, hogy ne tagolódjon tovább. Köszönöm szépen a figyelmet!